Csak Szedi Zsóka néni össze a bátorságot, mert olyan sokan vagyunk, hogy hirtelen úgy megilletődtem, és nagyon izgulunk, és olyan szép ünnepen vagyunk itt, úgyhogy szeretettel köszöntök mindenkit, a kedves szülőket, nagyszülőket, minden meghívott vendéget, akik most azért jöttek ide, hogy közösen ünnepeljenek a gyerekekkel. Ebben a nevelési évben most ötödször találkozunk. Volt egy kis vásári játékunk ősszel, volt egy közös kis karácsonyunk a szülőkkel, volt egy februárban egy fonójátékunk, utána egy picit az anyukákkal jöttünk össze egy kis kirándulásra anyák napjára, és most ez az 5. alkalmunk, hogy így együtt lehetünk. És ez a nap ugye azért is rendkívüli, mert 11 kisgyerek életében az első olyan sorsforduló, hogy a 3 éve taposott óvodát elhagyják, a közösen eltöltött felelthetetlen órák és napok meg események elteltével az az igazság, mint a kismadár, akit nevelgetett, gondozgatott az anyukája, gondozott, ápolt, óvott, védett mindentől, kirepülnek a fészekből és elkezdik az iskolát. 11 ilyen kisgyerektől fogunk ma búcsúzni, és hogy ezt a napot egy kicsit még ünnepélyesebbé tegyük, egy nagyon aranyos pünkösdi játszót fogunk most előadni, játszani, ami arról szól, ugye a pünkösd az egyháznak a születésnapja, illetve a természetnek a megújulása, egy nagyon szép tavaszi ünnep, amikor régen a legények májusfát állítottak, lehet, hogy van itt köztünk olyan legény, apuka, aki annak idején a szerelmének, illetve a mátkájának májusfát állított, vagy májuskosarat vitt. Utána pedig pünkösdi királynét fogunk választani, mivel a május és a pünkösd az szinte egy időszakra esik. Pünkösdi királyné választás lesz, pünkösdi királyválasztás, és utána pedig egy közös kis tánc. Arra kérném a szülőket, hogy az évzárójáték után senki ne menjen el, maradjon itt a helyén, mi majd elmegyünk, és akkor utána kezdődik a ballagás. Egy rövid kis búcsúztatóval. És aztán pedig a ballagás után a teraszon lesz egy kis megvendégelés, kis sütizés, iszogatás. Még annyit szeretnék mondani, hogy ebben az évben is a szülői munkaközösség tagjainak nagyon megköszönöm a munkáját, nagyon sokat dolgoztak a csoportért, biztos, hogy voltak segítőik, ők ezt tudják, hogy kikről beszélünk. Nagyon-nagyon elégedettek vagyunk, és bármi kérésünk vagy problémánk volt, azt mindig igyekeztek megoldani. Köszönöm, én ennyit szerettem volna mondani. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Nekem is ez egy felavatás, úgymond, mert az első ballagásom így a csoporttal. Úgyhogy én is nagyon meg vagyok illetődve, és remélem, hogy mindenkinek fog tetszeni a műsorunk. Ifjú leány, legény asszony, aki itt van, haza ne menjen, aki nincs itt, az is megjelenjen. Amit itt most látni fog, máshol ilyet nem látott, kezdődik a mondókázás, dalolgatás, táncolgatás, lehet bámészkodni. Jó szórakozás! Bentley, Bentley, Bentley,
bevegybe, keszkenőbe, szól az nő az erdőbe, állját mondasz te. Na, mennyit mondasz? 3. 1, 2, 3. Akkor itt az levélkapica. Mit most levélkat picája, pittyent hattyót marok eszenőjén. A szél volni, fújdogálni, madárolni, röppelgelni. Viszi nem téged elvendélek. Itt maradj. Mit most levélkat picája, pittyent hattyót marok eszenőjén. A szél volnék, fújdogálni, madár volnék, röppelgelni. Mit szívem, téged elvendélek. Mit most levélkat picája, pittyent hattyót marok keszkenőjén. A szél volnék, fújdogálni, madár volnék, röppenteni. Mit szívem, téged elvendélek. Mit most levélkat picája, pittyent hattyót marok eszenőjén. A szél volnék, fújdogálni, madár volnék, röppenteni. Mit szívem, téged elvendélek. Most elmegyünk abba a kis kertbe, ahol talajér a kertnél.
Ebből a sok szép kislányból tudsz választani. Most válaszolni. Nem hallom. Zsani. Zsani? Add nékem, Zsani, lányodat, lányodat, ízzekontos, rokontos, gyerekkodos, hánytoros. Egy szélesnek, udvarán, udvarán, minden délben dobolják, dobolják, annak adjuk a leány, ki fekölti a kardját. Ízzekontos, rokontos, gyerekkodos, hánytoros. Hely szélesnek, udvarán, udvarán, minden délben dobolják, dobolják, annak adjuk a leány, ki fekölti a kardját. Én felküldöm kardomat, kardomat, add nékem Lizi lányodat, lányodat. Ízzekontos, rokontos, gyerekkodos, hánytoros. Hely szélesnek, Udvarán, udvarán, minden délben dobolják, dobolják, annak adjuk a leány, ki fekölti a kardját. én felküldöm kardomat, kardomat, add nékem Frida lányodat, lányodat. Ízzekontos, rokontos,
baj, hogy ebben a faluban olyan kevés legény van. Ennek a sok szép kislánynak nem jutott párja, pedig egyik szebb, mint a másik. Még napra lehet nézni, de rájuk nem. Gyertek legények, csatlakozzatok ide hozzánk a párokra. Párokra, Lila, párokra. Körösi, kerepesi, körtkéfa, könnyű járó kis nemecske zapszerda. Megfogták a hajnali kis ördögöt, ki az éjjel ide-oda beszökött. Gyere kislány, táncolj egyet, ne sajnáld a cipelőt, a sajnálod újat lehet, megint újra kislány lehet. Kerepesi, körtkéfa, könnyű járó kis menyeske zapszerda. Megfogták a hajnali kis ördögöt, ki az éjjel ide-oda beszökött. Gyere kislány, táncolj egyet, ne sajnáld a cipelőt, a sajnálod újat vehetsz, megint újra kislány lehetsz. Legények, megkaptuk az engedélyt a fakivágásra, gyertek az erdőbe. Lányom, elmentek a legények. Biztos hozzáférnek a májusfát. Maradjatok csak itt, válaszolni. Szép szalagot Nem, avaj, Hallottátok-e már? Semmi moti legénység. Részen vágta a májfát, hogy ne hallják kopogását. Beveszi a bal vállára, viszi Zsófi udvarába. Kelj fel, Zsófi, itt a májfa, szeggel van már, vigyázz rája. Szép leányok, gyertek itt! Itt a májfa, ide kint! Nézzétek, milyen gyönyörű felszerint ezt a templom elé állítjuk. Hát, legények, bírtátok ezt a nagy fát? Akkor a fáradtatok. Hallottátok-e már hírét? Kulcsátori legénységét. Részen vágta a májfát, hogy ne hallják kopogását. Elveszi a bal vállára, viszi Zsófi udvarába. Kelj fel, Lizi, itt a májfa, reggel van már, vigyázz rája. Mi van ma, piros pünkös napja, holnap lesz a második napja. Jó legény, hol megfog, lovadnak kantárját, hogy le ne tikolja a pünkös bíróság. A pünkös bíróság, jól meggondozzátok, a kalapodok neve, el ne hervasszátok. Válaszok, pünkösdi királyné! Jó van, válasszunk! Mit tettél ma? Sós kenyeret. Mit ittál-e? Hideg vizet. Min állsz? Cseréknek. Mi nyelvet? Ledék. Nézd a égje? Nem nézem. Nézd a földje? Nem nézem. Citma? Nem nevettél te a kiállni. Nem baj, maradhat is. Ez gyönyörű, ez erdőnél gyönyörű. Rózsa vagy, még annál is szebb vagy, aranynál, ezüstnél sokkal ékesebb. Vegyétek el a kosaratot, jó?
Kérdezzük meg anyáikat, hogy szabad-e pünkösdöt? Szabad-e pünkösdöt köszönteni? Szabad! Meghozta az Isten Piros pünkösd napját, mi is meghordozzuk királyné asszonykát. Öreg embereknek csutor a borocska, öreg asszonyoknak porhanyós fogácsa. Ifjú leányoknak rózsakoszorúja, ifjú legényeknek szegfű bokrétája. A pünkösdi rózsa kihajlott az útra, ingatják, ringatják, erdőben, mezőben, lélek üdvösségre. Eredetnek fája, szenteknek ládája, szálljon erre házra az Isten áldása. Eredetnek fája, szenteknek ládája, szálljon erre házra az Isten áldása. Köszönjük szépen ezt a sok szép szélet. Hallottam a kis királynőt, édesebb a savanyú. Úgy látom, igen, munkás. Én kicsike vagyok, nagyot nem mondhatok. Szüleim kertjében most nyílni akarok. Ki akarok nyílni, mint pünkösdi rózsa, de ki nem nyílhatok, csak úgy illatok. Pácintos, pácintos, targató lipános, nincsetek virágot az Isten fiának. Meghozta az Isten piros pünkösd napját, mi is meghordozzuk királyné asszonykát. Hát, hogy bőtermésünk legyen. Mondjátok hangosan. Ekkora legyen a kentek embere! Ekkora legyen a kentek húzája! Ekkora legyen a kis királyé! Amilyen magasra emeltünk, olyan bőtermésünk legyen. Na, Domi. Válasszunk pünkösdi király! Jobban válasszunk! Nem is tudom. Pünkösdi király választása, gyertek legények, jó gazdagok épp úgy, mint a szegények. Aki a 3 próbát közületek kiállja, azt a pünkösdi királyság dicsősége várja. Tisztelettel kérem eme gyönyörű lányokat, verseny alatt bátorítsák választókat. Úgy lesz, bátorítás. Az első próbatétel a fotelkapás. Gyertek! Figyelem, figyelem! Mindegy szákos! Nem baj, majd legközelebb gyorsabb leszel. Domi! Rossz felelő a boss. Nimrod! Felődött a bot. Boti! Noel! Jó, második próbatételhez sorakozom fel. Még nem volt. Hol?
Bocsánat. Kollár, de nem nyugodnak. Kollár Ákos. Máté. Második próbatételhez álljanak fel a nyertesek. Zsákban ugrás lesz. Az első lesz a Kollár Ákos és a Nimrod. Igazságos legyen. Figyelj, meg kell kerülni a várat, jó? Rajta! Ugrálj! Ugrálj, ugrálj! Semmi baj, legközelebb már jobban fog menni. Hajrá! Jószor is magad, húzzad magad. Monika, húzzad fel magad. Rajta! Hát a mai napig, majd legközelebb a Máté lesz az ügyesebb, meg a gyorsabb, most a Boti lesz. A végső próbatételnél eldől, hogy ki lesz a király. Lehet, hogy egy kicsit. Nem kell sírni, vagy mindenki nagyon ügyes. Ott húzást ne! Akkor tudod, hogy össze. Némről szedd össze minden erőt. Ügyelem! Rajta! Nagy lendületes. Legények, gyertek ide, Botika középre, mert mindenki nagyon derékan viselte ezt a 3 próbát. Kislányok, gyertek ide a legények felé. Boti, gyere te is! Boti! Boti, gyere! Hát téged is. Na, oda is téged. Mit mondunk? Szófogadó jó lét, kevéses ne lét, egészséges friss lét. Minden jót, amit lehet, kívántunk nektek. Édes virágműnek a leányok lába táncra kívánkozik. Pünkösdi legények hamar siessetek, egy-két bőrön és a párt kerestek. Keressetek egy párt magatoknak. Kezdte meg Jó helyzetben volt a
felé, hajtsátok meg magatokat.